A mai nap arra gondoltam, hogy megosztom a B9 vitamin történetét, avagy miért nem jó a kismamának, hogyha folsavat szed. Bébike alszik, és már így is el vagyok maradva, úgyhogy ez az én időm arra, hogy meséljek, de azt hiszem, ehhez a témához nekem kell egy kávé, tehát... Ha új vagy a csatornán, szia, én Andi vagyok, 11 éve élek Dublinban, 2 gyerekem van, és kalandos utam járom a spiritualitás, anyaság, tudatosság felé félúton. 7 éve holisztikus terapeutaként dolgozom, utam során rengeteg ismeretem gyűjt össze, sok terápiát próbáltam ki, gyűjtöttem össze holisztikus gyógymódok, egészség, alternatív terápiák tanulmányozása alatt, és sok átfedést és összefüggést találtam. Célom, hogy ezeket a megtalált hiányzó láncszemeket adjam át neked is. Tarts velem! Kérlek, vedd figyelembe, hogy az itt szereplő javaslatok, vélekedések, információk és technikák nem minősülnek egészségügyi szaktanácsadásnak. Ki az, aki génmutációról szeretne hallani? Szerintem senki. Amikor ezt először meghallod, valószínűleg azt hiszed, hogy valami X-menes dologról van szó, vagy rosszul érzed magad, hogy te miért lennél mutáns, és inkább kikapcsolod a videót, de kérlek, ne tedd. Iratkozz fel, vagy írd meg kommentbe, mi okoz nehézséget jelenleg. Ha a csengőre kattintasz, beállíthatod, hogy ne maradj le egyetlen videóról sem. Vágjunk is bele! Menjünk vissza a természethez. Na de miért nem jó, hogy folsavat szedünk, kérdeznéd, hiszen ezt szajkozzák évek óta. A folsav, de akkor inkább kezdeném úgy, mert úgy értelmesebb, hogy a B9 vitamin az igenis fontos, és a kismamáknak 3 hónappal már előre kellene szedniük, hogyha terveznek babát. Különbség a között van, hogy van a természetben előforduló verziója, és van az, amit megveszel a boltban. Tehát a szintetikus, vagyis hát még ez sem jó, hogy amit megveszel a boltban, mert a boltban is vehetsz természetes forrásút most már. Az, amit megeszünk ugye az élelmiszerrel, az nem elegendő, ezért elkezdték a folsav tablettákat a kismamáknak ajánlani, hogy ugye extra bevitelhez jussanak. De ez szintetikus verzió. Néha gondolkodnom kell. Ezt így nem írják le, de feltételezem, hogy egy idő után rájöttek, hogy ez mekkora galibákat okoz a gyerekeknél. Ugyanis az eredeti történet, amelyet felírták, az lett volna, hogy az élelmiszerben nem elegendő folsav bizonyos fejlődési rendellenességeket okozott, velőcső rendellenesség, a nyitott gerinc, stb. A lakosságnak egyébként a 40-60%-a van ebben a kategóriában, hogy ha egyébként nem vagy ebben a kategóriában, akkor is nagyon érdemes arra figyelni, hogy ne a szintetikus verziót vedd meg, tehát a gyárilag előállított folsavat, mert a szervezet nem tudja felbontani, nem tudja hasznosítani. Tehát magyarul ez olyan, mintha adnál egy pofont, mert azt hiszed, hogy jót teszel magadnak, és szeded hónapokig, és szeded végig, és aztán még tovább, és tovább, és tulajdonképpen hivatalosan megállapított, hogy még ártasz is vele, hiszen felgyűlik a szervezetedben, és amikor a következő adagot beveszed, még igazából az előzőt sem tudta feldolgozni a szervezet, ez terheli a májat, és lényegében véve nem jut el oda, hova kell, tehát nem jut el a sejtekig, hogy felszívódjon, és ezért nem hasznosul. Ez a gén, ami egyébként felelős ezért, hogy lebontsa, ez lenne ez az MTHFR, hogyha jól mondom, ami egy enzimet gyárt ahhoz, hogy ezt a folsavat le tudja bontani. És azoknak, akiknek MTHFR génmutációjuk van, azoknak ez nem működik megfelelően, és ez az, amiről beszéltünk, hogy a lakosság 40-60%-a ide tartozik. Ha jól tudom, egyébként Magyarországon ezt szűrik, de csak akkor, hogyha az ember eljut odáig, hogy esetleg vetél, és akkor megnézik, hogy mi lehet az oka. Miben fordul elő ez? Általában a zöld leveles növényekben, mint például a spenót, saláta, sóska. Ha jól tudom, akkor van az uborkában, a cukkiniben, és úgy nagyjából el tudod képzelni, állítólag egy-két citrusban is, mint például a grapefruit, narancs, tojás sárgájában. Hozzáteszem, hogy bármennyire akarsz természetes lenni, élelmiszerből nem fogsz tudni annyit beszerezni, mint amennyire a testednek szüksége van. Ezzel foglalkoznak szakértők, és igazából innen jött az egész, hogy ugye tablettát kell szedni, csak aztán rájöttek, hogy a szintetikus verziója nem megfelelő az emberi szervezetnek. Mennyi kell egy terhes kismamának? De az európai ajánlás, ami elfogadott, az a 400 nő. Én nőnek hívom, nem tudom, elfelejtettem, hogy mi ennek a neve.
Utána fogok járni, hogy Magyarországon mi az a márka, ami ezt segíti. Biztos vagyok benne, hogy lesz kérdésetek, mert elég nehéz egy olyan nagyon globális témakörről beszélni, hogy ne is legyen uncsi, át is tudjak adni mindent, ami fontos, ne legyek könyvszagú, mert szerintem senkinek nem célja az, hogy bebiflázom mindenféle kémiai történeteket. Elég, hogyha annyit tudunk, hogy nem jó a testünknek, nem tudja lebontani, a májban lerakódik, ilyenkor a szervezetnek külön küzdenie kell azzal, hogy ezt kitakarítsa magából. Egyébként erre vannak protokollok, hogy lehet ezt eltüntetni, mert amit itt most, amiért az egészet ezt elkezdtük beszélni, az egyrészt az, hogy ne legyetek betegek, a gyerek ne legyen beteg, és ne legyenek olyan szövődmények, amiről majd egyébként még részletesebben is fogunk beszélgetni, de ami még nagyon fontos, hogy összefüggésbe hozzák depresszióval, bármilyen mentális betegségnek, tehát például skizofrénia is szóba jöhet, ADHD, autizmus. Na, tehát, hogy ennek jobban ki van téve az ember. És amikor ezt tudod, hogy esetleg te ebben szenvedsz, vagy ilyen génmutáns vagy, akkor erre kifejezetten figyelni kell, hogy beszerezzed ezt a folátot a testednek, és szuplementeljed, tehát kiegészítő termékként bevigyed. Abszolút összefügg még sajnos a bélnek az állapotával is, tehát általában megfigyelhető, hogy mivel ez egyébként a vékony bélben szívódik fel ez a vitamin, sok embernek, akinek irritábilis bélszindrómája van, stb. Összefügg, hogy kialakul ez a hiány betegség egy nagyon durva fokon, tehát ők még jobban ki vannak téve annak, hogy hiába pótolják, egyszerűen nem szívódik ugye fel úgy, ahogy kellene, és őnekik javasolják egyébként, hogy a probiotikumok, hogy oké, tudjuk, jók a probiotikumok, segítik a kis pocinkat, de hogy a probiotikumok is elő tudnak állítani B-vitaminokat, és ezért segítik azt, hogy ez még jobban működjön a testben. Nyilván, hogyha minél több jó pozitív baktérium van, akkor ez háttérbe tudja szorítani a kártékony baktériumokat, és így segít a szervezetnek. Tehát ez az egyik, amit nagyon fontosnak tartottam elmondani. Itt jön be a spirulinának a szerepe, hogy én például soha nem voltam jó zöldségfogyasztó, és ez szerintem nagyon sokaknak probléma jelenleg. Tehát tulajdonképpen olyan, mintha több kiló zöldséget megennénk egy nap. Én ezt így tudtam elmesélni annó apukámnak nagyon egyszerűen, hogy azért szedjél spirulinát, mert olyan, mintha több kiló zöldséget bevinnél a szervezetbe, amit te nem teszel meg, és ennek az összes ásványi nyomelem és vitamin adagját ezt beküldöd. Ha valaki spirulinát szeretne, mert ennek is van ugye különböző verziója, hogy gyártják, honnan szedik, hogy préselik, elveszik-e belőle a tápanyag, stb. Tehát akkor összegezve, az MTHFR génmutáció miatt kialakult hiányt a spirulinában lévő természetes folát is segít fedezni. Hangsúlyoznám, hogy nem csak génmutáció esetén hatásos. Jó lenne tudni, mit akartam mondani. Jaj, Jézusom, tehát ez egészet erről kezdtük el beszélni, hogy ami a leges legfontosabb, és majdnem kihagytam, az, hogy többszörös vetélést okozhat az, hogyha valakinek ilyen MTHFR génmutációja van, valaki azt veszi magán észre, hogy ugye próbálkozik és nem sikerül, akkor lehetséges, hogy ezzel a háttérben, de mint mondtam, állítólag ezt Magyarországon szűrik, úgyhogy kezébe kaphatja a diagnózist. Ha esetleg ez nem történt meg, akkor is érdemes erre gyanakodni. És ami még nagyon fontos, és majdnem ezt is kihagytam, hogy a krónikus, vagy akármilyen, bár végülis már tulajdonképpen az anémia az krónikus, tehát a vérszegénységhez is köze van. És
mindig ugye vasat írnak ilyenkor elő, hogy vasat szedjünk. És azóta nagyon-nagyon sokat kutattam utána, hogy ennek is összefügg ugye, hogy a bélállapota, hogy van-e parazita, hogy felszívja-e, hogy nem jön, tehát hogy nem is jut el odáig, hogy felszívódjon, és hogy milyen egyéb okai lehetnek. És hát ez a folát is szükséges ahhoz, hogyha valakinek vérszegénysége van, tehát vas hiányos, akkor ez egy olyan láncszem, ami kell ahhoz, hogy ez ne legyen, és hogy a vörös vérsejtek száma megfelelő legyen. És ezt így nagyon fontosnak tartottam, hogy azért a terhesség során ugye alapból szoktunk anémiával küzdeni, vagy pedig vashiánnyal, vérszegénységgel. Ennek ehhez is köze van, sőt egyébként a preeklamsziához is, és maga a folát az egy olyan szintű fontos vitamin, hogy anélkül tulajdonképpen nincsen DNS osztódás, tehát magához az élethez egy alapvető vitamin. Remélem, hogy átadtam azt, ami lényeges. Most így ennyi volt az, amennyit így azt éreztem, hogy eszembe jut, hogy most mi az, amiért ez lényeges. Összefoglalva, 40-60% az emberiségnek nem tudja lebontani a forsavat, csak a természetben előforduló B9 verziót, tehát a folátot. Átvettük, hogy a folát előfordulhat zöldségekben és hogy melyikekben, és egyébként természetes kiegészítőkben a spirulina tartalmazza. Megosztottam 2 Magyarországon elérhető folát vitamint, ennél lehet, hogy több is van, én ezeket találtam. Megtudhattad azt is, hogy a forsavat nagyon nehezen bontja le a szervezet, és a máját ezt leterheli. Megtudhattad azt is, hogy egyébként több élelmiszerbe ezt hozzáadagolják a gyártók, ezért ha ilyen génmutációba szenvedsz, kerüld kérlek, hogy ilyen termékeket fogyasztasz. Ez az, amit egyébként az előső videómban említettem, hogy tud galibát okozni az, hogyha nem megfelelő forsavat szedünk. És egyre több cikk van erről, csak ezért nem értem azt, hogy ez miért nincsen szélesebb körben is publikálva. Ez szerintem annyira kellene, hogy nyílt információ legyen, mint hogy például 5 napos a ciklusunk, vagy hogy fel kell a nap. De valamiért nem az. De majd azt, hogy a gyerekeknél is mit tud ez okozni, azon kívül, hogy egyébként egészségesen megszületnek, és még utána vannak jelek, amik jelzik, hogy egyébként nem volt megfelelő a forsav bevitel, és észre sem vennéd, vagy nem is tudnád, hogy ezeknek ehhez van köze.